Mindig a falu legkisebb s legszebb leánykája. A lányok pünkösdvasárnap vagy hétfőn ünneplőbe öltözve házról házra járnak közrefoglalt kiskirályék, aki fonott kosarat visz a karján teli virágszírmokkal, versekkel, dalokkal, mondókákkal örvendeztetik meg a falu lakóit, akik ezért adományokkal jutalmazzák meg őket. Úgy hallom már jön és a többi legény, hogy megválasszuk az új királyt. Elérkezett az idő, hogy megválasszuk a pünkösdi királyunkat, aki ezután egy évig minden lakodalomban hivatalos, s a csárdákban ingyen mulathat maga kedvére, s mások rovására. Éljen! Éljen! No legények, mutassátok ki a legfürgébb köztetek! Sokan átmentetek a próbán, de a táncban vajon ki bizonyul jobbnak? Marci Benedek, el kell döntenünk, hogy ki legyen a mi pünkösdi királyunk. Lássuk kettőtök közül, ki az erősebb. Gyere csak, Dani, szükségünk lesz a segítségedre. Éljen az új király! Erekpajtás, ünnepeljük meg ezt a nagy napot, nem tart olyan soká a pünkösdi királyság. Na menjünk, de én aztán arra forintosra fizetek. A pünkösdi rózsa kihajlott az útra, szedje föl a mennyasszony, kösse koszorúba. Lányok ülnek a sorba, gyönyös koszorúba, arra mennek a legények, tágaznak a sorba.
Ekkora legyen a királyné! Szögéljék a királynénkat, királyné asszonyunkat, pártolyással, látszott pár katona forintokkal. No most aztán táncoljunk vigadni, eredpajtás táncoltasd meg a mi pünkösdi királynénkat.